Van a kabinon, meg is tudom mutatni. Mindenem megvan, a hűtőtük ezzel, mindenem. A hűtőtük ezzel, mindenem, itt szétverve nem volt semmi, a férjem bántal nem volt. És hogy visszatérjek, tessék, megvan a kabin, gyerekek. Megvan a kabin, amire azt mondta, hogy széttörte, és semmivel nem tartoztam neki, és nem kértem tőle semmit, és semmilyen dolgokban nem segített, mert ez az ember itt még nem volt. Itt még nem volt, itt megvan minden, gyerekek. És gyerekek, itten minden megvan. És itt megvan minden, gyerekek. Itt megvan minden, itt összetörve nincsen semmi. Ugyanúgy minden működik. Azért hazudtak, hogy utáljatok meg engem. És azt akarták, hogy róluk beszéljek. Ez szemenszedett hazugság volt, mind amit csináltak. És gyerekek, ez van. Kitalált mindent rólam. Gyerekek, kitalált mindent rólam. Hogy én így, hogy én úgy, hogy amúgy. Itthon vagyok, el vagyok magamnak. És mindezt a Radics Dezső, meg ez a Vas József mindeneket csinálták azért, hogy engemet leárassanak, és hogy ne legyenek követőim. Nem is érdekel engem, akartok, követtek, akartok, nem követtek. Minden, amit elmondtak, meg amiket már megmutatok nektek, nem tette hazugságot. Állítom, gondolom, hogy láttátok. Az engem nem érdekel, hogy ti minek hívtok, hogy engemet ti koldusnak hívtok, de ezt beviszem a rendőrségre, hogy mivel vádoltok meg engem. És 3 illető is megvan, aki faszolni fog most. És ennyi az egész dolog. Sziasztok! Ennyit akartam elmondani, hogy Radics Dezső és Vas József hazudtak. Mindenben hazudtak, csak azért összefogtak, hogy ne kövessetek. Köszönöm, hogy velem voltatok 2800-an. Imádlak benneteket, sziasztok!